A másik ilyen nagy igazságtalanság ügy, ami megsebezte szerintem a magyar néplelket, az a bűnözőknek kifizetendő pénz. Orbán Viktor és a Fidesz új frontot nyitottak, az elítélteknek szóló kártérítések ellen szálltak harcba. Ezek a kártérítések pedig jellemzően olyan összegek, amit a börtönviselt emberek kapnak azért, mert hogy a fogvatartásuk alatt embertelen bánásmódban részesítették őket. De a miniszterelnök igazságérzetét zavarja, hogy ezek a kártérítések túl gyakoriak, és szerinte az elítéltek és az ő ügyvédjei kihasználják a jogrendszer kiskapuit. Elítélt bűnözőknek fizetünk azért, mert a fogvatartás nem volt megfelelő? Hát hova jutunk itt? Az elítéltek legtöbbször a büntetés végrehajtási intézetek túlzsúfoltsága és az ebből kialakuló embertelen bánásmód miatt perelnek. Maga az embertelen bánásmód persze nem egy túl könnyen definiálható fogalom, de most megnézzük ennek egy mindenki által érthető és fontos aspektusát, azt, hogy pontosan mekkora helyen is kell élnie az elítélteknek. Ez a 9 négyzetméter, ahol ülök, ez a kínzás elleni Európai Bizottság által ajánlott élettér egy egyfős zárkára. Tehát ez lenne az ideális, de amit minimálisan előírnak, az mindössze 6 négyzetméter. És egyébként ugyanezt írják elő a magyar törvények is. De Magyarországon ritka az egyszemélyes cella. Szóval nézzük, hogy akkor mi a helyzet a többszemélyes cellákkal. Egy ilyen többszemélyes zárkában már csak fejenként 4 négyzetméter a kötelező élettér. Tehát most, ahol ketten vagyunk, mindössze 8 négyzetméteres kell, hogy legyen a zárka. Ez úgy jön ki, hogy ebben nem számítják bele a szaniterblokkot, tehát a mosdót vagy a WC-t, viszont beleszámítják ebbe a 8 négyzetméterre az ágyat és minden egyéb bútort. Ez pedig akkor lesz igazán kényelmetlen, hogyha elkezdjük felszorozni a dolgokat, mert 3 embernek 12 négyzetméteren, 4 embernek pedig 16 négyzetméteren kell együtt élnie. De ennél nagyobb cellák is vannak, akár 17 vagy 20 fősek is, és ott könnyen ki lehet számolni, hogy 20 főnek 80 négyzetméteren kell együtt élnie, 20 elítélt bűnözőnek. Ezek a számok pedig akkor állnak meg a helyüket, hogyha az intézetek 100%-ban lennének feltöltve. De Magyarországon ennél rosszabb a helyzet. 2015-ben a kormány végzett egy átfogó vizsgálatot, és úgy döntöttek, hogy indítanak egy börtönfejlesztési projektet. De ez több mint 4 év elteltével sem sokat segített. Ugyan létrehoztak 1000 új férőhelyet, de a magyar intézetekből így is 4000 férőhely hiányzik. A magyar börtönökben az előírások alapján 14 000 ember férne el, de erre a 14 000 férőhelyre 18 000 embert zártak be. Tehát több mint 120%-os terítettséggel működnek a börtönök. Ráadásul ez sem egyenletesen oszlik el. Például tavaly Debrecenben 166%-os volt a kihasználtság. Ez azt jelenti, hogy egy ilyen 8 négyzetméteres, 2 főnek is épp hogy elegendő cellába beraknak még egy embert. Vagy emlékeznek például a 80 négyzetméteres cellára, ahol 20-an éltek? Ott most már 30 elítélt bűnöző lakna együtt. A börtönbüntetésnek viszont nem az a lényege, hogy embertelen körülmények között tartsák az elítélteket, mert a büntetés itt maga az elzárás, azt, hogy az elítéltet hónapokig vagy évekig elzárják a társadalom többségétől. Abban pedig a kutatások egyetértenek, hogy minél rosszabb körülmények között tartjuk az elítélteket, annál nehezebb lesz a társadalomba való visszailleszkedésük. És annál könnyebben jutnak vissza ilyen túlzsúfolt börtönökbe.